felveszik jövőre. Ennyire nagy szám? Pontoságban az vissza? Egyszer a végén. Sem a felkonzepsra. Van neki egy különböző protokollja, lehet, hogy lehet még pontosan ezt kérni tudná, ez az alap. Nem a jelentősége? Hát egy csak így zágazásnál utóbunkál. Szerintem még fizetést lehet. Itt fizetesen szeretne egy fizetést tudod nekem. Hogyha van neki... És most csinálok azt hozzá. Én csak az eves 92. Hát nem ment az annyira, tehát Igen. csak 84. Igen.